Igen. Forog a kamera. Úgy. Ja, pénztelefont tegyék ki, hogyha lezuhanunk, legalább az maradjon meg. összeszedjük. Majd Erika kifizeti. Ja. Hát akkor nem lesz kinek. Te Ági vezetni. Úristen. Béla bácsi, egy kicsit elmened, mert az én lábam se úgy hajlik már. Ja. Nem járok kondizni, tudod. De nálam a Gyúrunk, kondi vagy nem kimerülne a... gyúrunk? Ez itt mi itt a lábam között? Ez a legnagyobb bot, ami még volt a lábak. Hát, öcsém, ez méretes. Igen? Így karban tartod magad? Muszáj. Hát fiatal a barátnőd, muszáj. És fontos nekem előbb ülni? Hát túl nem igen, lehet? mert ha hánysz, akkor ne az én nyakamba Ja, hánynál, tudod. értem, jó van. Ennyi a magyarázata. Megpróbálom úgy csinálni, ne hányjak. Ne lehagytam már, hogy a kamera látmutassa. Jó, Istenem. Hányk a hajam? Ott van? Nincs. Jó? Így jó? Jó, tökéletes, mindegy. Leveszem a napszöveget, felrakom. Bárki bármit mondott, Józsi nem tud repülőgépet vezetni, és kormányai. Két kötelünk van, Béla? Igen? Jó van, akkor ezek az utolsó pillanatok, nem? Egy kötél vagy két kötél? Az mit jelent? Hogy egyet húzott ki, mert a másikat. Ezzel mit csinálok ezzel a bottal itt? Hát majd én mozgatom így a lábak között, jó? Ja, jó van. Feltacsörlés. És mibe kapaszkodhatok? Itt alattad van az ülés, Igen. azt megfoghatod. Jó, itt. És akkor nem fogok itt kiesni, ahogy megyünk? Arra vigyázok én. És elől az a két izé mi ott? Még? Az a kettő ott a lábamnál. Az az oldal. Jó, akkor oda se rakom a De lábam. ráteheted, megfoghatod ezt a botot. Igen? Hát nézd csak. Cicimet veszi a kamera. Úgy, Így? Így? na úgy már Így jó? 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 Így jó? Jó? Oké. Cicimet veszi a kamera. Majd visszanézzük. És akkor ebbe a kettőbe kell. Aha. Jó. De nem muszáj kapaszkodnod. Igen? Nem? Már. Persze. Akkor veled ugyanaz, jó? Jó, jó. Jó. Na, levegőben megyünk is. Nem semmi. Balra kinézel ott a tokai egy. Ugye milyen szép? De szép, aha. Ez figyelemelterelésre. Igen. Ha dugul az órod, befogod és megfújod. Jó. Hú, de gyönyörű. És most vagyunk, nem? Csak 200-300-on vagyunk. 400-ig, de Aha. már nem tudni, mert nincs majd nem beszél. De jó. Na, jól. Hú, de szép. Azt a... Ez itt tudod nyírszőlős része, Az? ott Sóstóhegy, ott a Aha. két tó. Igen, látom, de jó. Most csinálunk egy... Szembe csináljuk, mert ne lássák ezek. Jó. Úristen! Most mutatok egy pozitív, meg egy negatív terhelést. Igen? Hogy tudjad, hogy mindjárt lesz a... Ha úgy kapaszkodj majd. Ezek negatívja. Úristen! Hát ez halálja van. Ugye, hogy jó? Nagyon. Kihagyott, hát bizony Isten. Kár lett volna. Aha. Vezeted egy kicsit? Megnyugszol tőle. Hogy? Így? És merre vezessem? Hát így jó. Elengedtem. Jó. Oké. Most vezetem, igen. Most merre megyünk? Hát most forogsz. Jaj! Sebesség, mert elkopik a sebesség. Nem tudom. Ha gyorsabban akarunk menni, egy picit előre toljuk, de csak picit. Visszafordulunk. Igen. Jaj, már félek. Jaj! Így megyünk egyenesen. Ja, igen. Ha gyorsítani akarunk, akkor előre, ha lassítani hátra. Ha
fordul a gép, akkor egyszerűen csak így kilépjük egy picit. Aha. Na, csinálja. De nem tudom. Nem nehéz, ó. Jaj, akkor most így. De most merre menjünk? Azt tudom, merre menjünk. Előre menjünk. Látod, ott van lent a start. Igen. Onnét Ja. felszálltunk. És akkor hogy kanyarodunk vissza? Majd mindjárt. Akkor segítek én. Jó, inkább. Akkor elengedtem. Na, itt van Nyíregyháza, nézd előtt. Ott van jobbra lent a piac. Melyik? 2 óra tájékán, ott jobbra lent, annyi az igen? egész. Annyi az egész. Igen, itt a stadion, azt meglátod, a főiskola mellette, balra, Aha, látom, igen. 9 óránál, Igen. ott a stadion, ám ott a Örökösföld, Örökösföld, itt meg a Józsaváros. Aha, ez a jó. Ennyi Nyíregyháza, tehát Hú, de gyönyörű. innen fentről sokkal szebb. Jaj, nagyon szép. Olyan szabályosság, tisztaság, nem látszanak az elgabált szemetek, stb. Jaj, nagyon jó volt. Itt, ami most így dobál, az a termék. Aha. Azt szeretjük mi. Igen, mert az így... Az emel. Aha. Tehát abba Igen. körözve tudunk emelkedni. De jó. Ez itt a 38-as, ugye? Igen. Jó, gyorsan megyünk. Jó, egy kicsit hosszú is leszek. Jaj. Ez jó volt nagyon. Ne örülök neki. Hát ez nagyon szuper volt. Na. Nem volt ez olyan nagy dolog. Nem, de nagyon szuper volt. Ugye, nem hogy nagyon bántam jó? meg. Jó volt nagyon. Jó volt.